Londonból elindult a Hong Kong Challenge földkerülő vitorlásverseny, mely globuszunk 19 országát érinti. A teljes földkerülésre 15 csapat vállalkozott, de az Atlanti-óceánt átszelő 2700 mérföldes szakaszon Las Palmasból Santa Luciáig több mint 150 hajó csatlakozik a mezőnyhöz. Összesen körülbelül 30 ezer tengeri mérföld lesz a távolság az egyéves versenysorozaton. A versenyben résztvevő vitorlások csak egy törzsű és minimálisan 48 láb, azaz megközelítőleg 15 méter hosszú hajók lehetnek. A szóló vitorlázás nem megengedett, így a magyar résztvevő Kopár István számára nem megszokott ez a kihívás. Ő ugyanis inkább az embertelen dolgok embere, ám talán éppen ezért esélyes. Mivel az eredeti 60 lábas vitorlás nem felelt meg a verseny előírásainak, így az utolsó pillanatban kellett kicserélniük. Részben emiatt nem sikerült a pontos rajt, másrészt pedig hurrikánok tépázták meg a földkerülő magyar vitorlást Amerikából Európa felé közeledve. Sajnos ilyen viszontagságok közepette a MOL Hungária 1100 elnevezésű hajónk nem érkezett be a londoni rajthoz. Ettől függetlenül kitartóan küzd Kopár István társaival együtt a természeti erők ellen. A kezdeti nehézségek ellenére a mezőnyhöz az első szakasz végén Portónál fognak csatlakozni.